Az ókori világ legmeghatározóbb települése kétségkívül Róma városa volt. A római állam ugyan története során egy óriási birodalommá tudott nőni, leuralva az egész európai kontinenset, viszont létezése alatt rengeteg veszteség és sötét időszak is sújtotta a várost. Talán ezen veszteségek is tudták úgymond megedzeni és megtanítani a rómaiakat arra, hogy azzá váljanak, amiről igazán ismerjük őket. De mi volt a legelső ilyen nagy veszteség, amikor már igazán kevésen múlott, hogy a város örökké eltörlődjön Itália térképéről? Nos, akkor utazzunk vissza az örök városba, amikor az csak egy fiatal köztársaság volt. Mielőtt viszont megtekintenénk a konkrét eseményeket, érdemes tisztában lenni Róma akkori helyzetével. Miután időszámításunk előtt 509-ben a csupán pár száz éves város népe elüldözte a felettük uralkodó etruszk származású Tarquinius Superbust, Róma egy olyan kísérletbe kezdett, ami előtte nem sok ókori államra volt jellemző. A zsarnoki király elüldözése után ugyanis Róma egy újabb despota uralkodó eljövetelétől tartva készen állt arra, hogy monarchiából köztársasággá alakuljon át. Egyeduralkodó királyok helyett a csupán egy évig uralkodó konzulok vették át az irányítást a város felett, kiket az uralkodóktól immár független szenátus segítette. Ezek mellett számos népgyűlés gyakorolt befolyást a város politikai életére. Az időszámításunk előtti 5. századra pedig az apró itáliai városállam sikeresen képes volt egy képviseleti demokráciává alakulni, egy a korszakhoz képest forradalmi találmánnyá, a szenátus és Róma népe számára. Hasonló kísérlet talán csak a görög szigetvilág területén lévő Athénban tudott létrejönni. Az antik világ többi államára pedig nem igazán volt jellemző semmilyen fajta demokrácia sem. Nos hát így festett a fiatal római köztársaság a következő évszázad eljövetelével is, az időszámításunk előtti 390-es években. Róma számára viszont az új köztársasági forma egyszerre volt átok és áldás is. Példának okáért Róma kapcsolata már alapból gyenge lábakon állt az etruszkokkal, kiknek városai akkoriban mind gazdaságilag, mind pedig politikailag is a legjelentősebbek voltak Itáliában. A római etruszk kapcsolaton nyilvánvalóan nem segített sem az egykori etruszk király elüldözése, sem pedig az expanzionista politika, amit Róma akkoriban folytatott. Az utóbbi tény egyébként más itáliai államokkal is megrontotta Róma viszonyát. A városállam ugyanis innovatív köztársasági államformájának hangot adva, meg persze gazdaságának gyarapítása érdekében elkezdte bekebelezni a környező városokat. Ilyen volt például az etruszk Vej is, melyet 396-ban foglalta el a Róma. Az etruszkok mellett pedig a várost délről és keletről határoló volszk és ekvi népekkel is meggyújt a baja a fiatal köztársaságnak. Ebben az időszakban tehát a római állam legkevésbé volt kedvelve szomszédjai által, na meg persze annak köztársasági államformája is még kimondottan alakulóban volt. Ezzel teret engedve a belső társadalmi feszültségeknek is, melyek például a patríciusok és plebejusok között voltak jelen. Róma tehát ugyan létrehozott valami újat és innovatívat a köztársaság képében, viszont hogy ezen köztársasági berendezkedését terjessze és továbbfejlessze, pozíciója mind külpolitikailag, mind pedig belpolitikailag is meggyengült. Ezt az instabil állapotot tudta pedig kihasználni egy északról betörő kelta törzs, mely mondhatjuk úgy is, hogy jókor volt, jó helyen. A következő évtizedbe való áttérés idején, tehát az időszámításunk előtti 380-as évek hajnalán ez a bizonyos kelta törzs el is érkezett a folyamatosan alakuló városba. A déli mediterrán térségtől eltekintve viszont utazzunk most picit északabbra. Az időszámításunk előtti 6. századtól ugyanis egy harcias, és ahogy később hivatkoznak majd rájuk, barbár népcsoport kezdett el közép-európai őshazájából nyugatra terjeszkedni. A kelták, vagy ahogy majd a rómaiak hívni fogják őket, gallok, ugyan nem rendelkeztek semmilyen fajta központi vezetéssel sem, viszont agresszív természetüknek köszönhetően még így is egyfajta elrettentő erőt tudtak jelenteni. A kelták kultúrája ugyanis jelentős hangsúlyt fektetett a harcos életmódra. Ez csak tetézte hitviláguk, mely szerint a lélek örök és a halál után is megmarad. Ez kifejezetten vonatkozott a csatában elhunytakra, a kelta törzsek ugyanis ezt a fajta halált nemesnek és dicsőnek tartották. Ezen harcias törzsek pedig már az időszámításunk előtti 5. és 4. századra átkeltek a távoli Britannia szigetére is, elfoglalták Európa nyugati részét, de ami még fontosabb, az Itália északi kapuját képző Pó síkságon keresztül időszámításunk előtt 391-ben
években megindultak délre. Az egyik későbbi görög történetíró, nevezetesen Diodórosz szerint pedig ekkoriban konkrétan egy 30 000 fős kelta törzs volt az, mely Róma városa felé vette az irányt. Amikor a Rómától nem messze lévő Etruszk Clusium városát ugyanezen évben elfoglalta a magát csak Szenonnak nevező gall törzs, Itália népei számára kezdett tisztává válni a helyzet súlyossága. A késő köztársaság korban élő római történetíró Titus Livius pedig egy bizonyos Brennus nevezetű hadvezért nevezett meg a törzs fejének. És ez a Brennus nevezetű személy fogja elindítani azt a több száz éves konfliktust, ami Róma és az úgynevezett barbárok között fog zajlani a későbbiekben. Na de visszatérve a kelta hódítókhoz. Clusium ugyan, ahogy a legtöbb itáliai város nem volt a köztársaság barátja, viszont felmérve a kelták erejének súlyát mégis Rómához fordult segítségül. Erre pedig válaszul Róma diplomácia eszközéhez nyúlt. Ekkor egy bizonyos Marcus Fabius Ambustus nevezetű patrícius küldte el 3 fiát a gallokkal történő tárgyalásra. A felek viszont túl sokat akartak egymástól, így tehát nem tudtak kiegyezni. Ezt még tetézte, hogy a Fabius fivérek egyike Quintus megölte még az egyik gall vezért is. A háború tehát elkerülhetetlenné vált. Brennus pedig összeszedve haderejét megindult Róma irányába. Időszámításunk előtt 390-ben vagy pedig 387-ben sor is került a két fél közötti ütközetre. A Rómától már csak pár kilométerre elhelyezkedő Allia nevezetű folyónál pedig július 18-án a csapatok keresztezték is egymást. A gallok viszont többen voltak, lovas harcmodorra voltak berendezkedve, ezek mellett kardjaik és vértjeik is effektívebbnek bizonyultak. Rómát ezek mellett semmilyen más állam sem segítette a már egyszer említett agresszív külpolitikája miatt. Az alliai csata pedig hamar vereségként zárult le Itália addig domináns hatalma számára. A rómaiak elvileg olyan nagy vereségként élték meg a történteket, hogy a csata után városuk nagy részét feladva már csak a kapitóliumi dombon tudtak védelmet felállítani. Elvileg az idősek kivételével a város lakosságát is ide menekítették, ezzel majdnem kiürítve Rómát. A folyónál történtek pedig attól a naptól fogva örökre beágyazták magukat az ókori Róma identitásába. Az a Róma, ami egykor félelmet nem ismerve elüldözte a felette zsarnokoskodó királyt, most megfutamodott és elesett. Július 18-a ezek után már csak a Dies Alliensis, vagyis Allia napja néven ismert gyásznapként vonult be Róma történelmébe. Brennus tehát ezek után bevonult Róma városába, és elkezdődött annak történelme során először bekövetkező kifosztása. Ezt az eseményt pedig nem egy legenda lengik körül. Az első és második század idején élő görög történetíró Plutarkosz például a város kifosztását egy igen érdekes esettel indokolta meg. Leírása szerint a gallok elejében nem is akarták a várost kirabolni, mivel az ott maradt idős patríciusok látványa, akik félelmet nem ismerően díszöltözetükben ültek házaik előtt, tiszteletet ébresztett bennük. Ekkor viszont egy gall harcos megsimogatta az egyik öreg, egy bizonyos Marcus Papirius szakállát, aki erre botjával azt olyan erősen vágta fejbe, hogy szörnyet halt. Bosszúból pedig a gallok kifosztották a várost. Egy másik legendáról Livius írt. Ezen történet szerint a kapitóliumi dombon kiépített római védelmet a gallok az éjszaka leple alatt akarták lopakodva elfoglalni. Ám ekkor Juno istennő ludai észrevették a settenkedő keltákat és hangos gágogásba kezdtek, riasztva a rómaiakat, akik sikeresen vissza is verték ellenségeiket. Akárhogy is történt, Róma nem feledkezett meg az esetről, és a későbbiekben a dombon a történtek emlékére emelték fel Juno istennő szentélyét. Minden esetre a rómaiak dombon történő védelme kifizetődőnek bizonyult. A kelták között idővel járvány tört ki, akik Livius írásai szerint 1000 font arany fejében készek voltak lemondani a további ostromról. A rómaiaknak pedig ebbe bele kellett egyezniük, ugyanis az ő ételtartalékaik már vészesen fogytak. Szintúgy Livius beszámolója szerint a felek közötti üzlet megkötésekor maga Brennus mérte le az aranyak súlyát. Viszont hogy a rómaiakat átverjen, nehezebb fémeket használt ellensúlyként. A rómaiak a megegyezést ekkor érvénytelennek nyilvánították, és az akkoriban diktátorrá választott Marcus Furius Camillus hadvezér a maradék római katonákat összeszedve elüldözte a gallokat a városból. Ezzel pedig véget ért Róma kifosztása.
A gallok további története ezek után teljesen ismeretlen. Livius például a római győzelem után nem tesz több említést a szenonok sorsáról. Bármi is történt, valójában a római köztársaság végül legyőzte a betörő barbárokat, ezzel elindítva azt az örök konfliktust, amely Cézár barbár ellenes hadjárataitól kezdve egészen a nyugat-római birodalom első császáráig, Honoriusig nagyban meghatározta az örök város történetét. A kifosztott város újjáépítését a szenátus és a Róma népe ekkor a gallokat elüldöző Marcus Camillusra bízta egy újabb diktátori kinevezéssel. Camillus felügyelete alatt Róma újjáépítette a régen elhanyagolt védőfalait, új fegyvertípusok használatára tért át, és a lerombolt épületeket is helyrehozta. Camillus ezután tiszteletben tartva a köztársasági törvényeket lemondott diktátori tisztségéről. A nép viszont nem feledkezett meg érdemeiről. Így odajándékozva neki a Pater Patriae, tehát a haza atya titulust, sőt még a második honalapítóként is elkezdték emlegetni. A híres hadvezér időszámításunk előtt 365-ben hunyt el járvány következtében. Róma városa viszont tovább élt és gyarapodott, idővel maga alá taszítva az itáliai félsziget, majd Európa nagy részét is. A gall-római viszony viszont nem lett elfelejtve. A későbbiekben pedig rengeteg háború és csata pecsételte meg a két népcsoport kapcsolatát. Ezek a történetek viszont egy másik kor históriái. Ahhoz pedig, hogy a később virágzó birodalom fővárosa újra ki legyen fosztva, Allia után 800 évnek kellett eltelnie.